Sziasztok! Elektromos meghajtású közlekedési eszköz még nem járt itt nálam a garázsban, így joggal merülhet fel a kérdés, hogy mit is keres ez itt. Nos, a roller gyerekjátékként kezdte, de felküzdötte magát a városi közlekedésnek úgymond az élvonalába, és egyre többen használják, és én már régóta gondolkoztam azon, hogy a családba be kéne szerezni egyet, így városba rohangálni, munkába járni erre-arra, de mindig valami eltántorított ettől a dologtól. Sajnos autósként és bringásként is vannak negatív tapasztalataim a rolleresekkel, de úgy vagyok vele, hogy nem alkothatok véleményt a rollerezésről mindaddig, amíg saját magam ki nem próbálom, és a Geekbuying-tól megkerestek, hogy kipróbálnám ezt az Awesome L1 típusú rollert, és ez így pont kapóra jött, úgyhogy bele tudtam kóstolni az elektromos rollerezésnek a világába. Úgyhogy most egy kicsit az elektromos rollerezésről, illetve az Awesome L1 elektromos rollerről lesz szó. Csapjunk is bele! A roller külső szemlélőként a városi közlekedés zokni-szandál kombója, és nagyon lesarkítva önmagukon kívül gyakorlatilag mindenkit zavarnak az úton, az autóst az autóúton, bringást a bringasávba és a bringaúton, gyalogost pedig a járdán, köszönhetően annak, hogy nincsen szinte semmilyen szabályozás ezekre a rollerekre, és nincsen meg sehol a dedikált helye, hogy valójában hol is lehetne velük értelmesen közlekedni. Ezt tetézik a konstrukciójából adódó problémák, mint a magas súlypont, kicsi kerék, illetve ezt kombinálva a hazai remek utak minőségével egy igazán Darwin-díjas kombónak tűnik, és ezt a baleseti statisztikák is az utóbbi időben eléggé alátámasztják sajnos, de az tagadhatatlan, hogy rettentően elterjedt lett az utóbbi években, és bringázásaim során bringaúton is a közlekedőknek legalább az egynegyede az rollerrel közlekedik. Ha közületek nézők közül valaki közlekedik rollerrel életvitelszerűen, az leírhatja nekem a kommentmezőbe, hogy ő miért választotta ezt a közlekedési eszközt. Az Awesome L1 már első ránézésre, illetve a kicsomagolás során is lejött, hogy ez nem egy gyerekjáték, és ezt ekként is kell kezelni, tehát mindenféleképpen kell némi rutint szerezni ahhoz, hogy ennek a rollernek a képességeit az ember ki tudja használni. A roller összeszerelése egyébként pofon egyszerű, félig összeszerelve érkezik a dobozba, és minden kulcsot adnak hozzá, amivel a végleges összeszerelés az befejezhető. Nekem 20 percig tartott nulláról az egészet beüzemelni. Ezen sokat dob, hogyha nem veszitek fel a cég által biztosított pantomimes kesztyűt, ami legalább egy olyan 25%-ot veszel a kézügyességetekből. Maga a szerkezet az alumínium és főleg acélelemekből áll, tehát az alsó része az acélból készült, illetve a lengőkar része is acéllemezekből van összeépítve. A kormány rúdnak a rögzítése az egy ötletes megoldással került kialakításra, nekem ez kifejezetten tetszett, tök egyszerűen összehajtható, illetve tök egyszerűen is és tök fixen rögzíthető, ami szerintem nagyon jó, van rajta egy ilyen bumszli nagy gomb, illetve tekerő, amivel atombiztosan tudjuk rögzíteni ezt a kormányoszlopot. A kormányoszlop magassága az nyilván gyorszárral emelhető, illetve csökkenthető. A rollernek elég nagy a hasmagassága, tehát egy elcseszettebb patkára is azért jobban fel tudunk vele menni, illetve elől-hátul van egy-egy rugós tag, ami segít elnyelni az útnak az egyenetlenségeit, ami egy ilyen kiskerekű járműnél szerintem nagyon előnyös. 10 colos tömlő nélküli fújható kerekek vannak alatta, aminek kifejezetten örültem, hogy nem egy ilyen görkori kerékre kell leadnia ennek a járgánynak azt a 800 wattos teljesítményt, amit ez tud. Kellőképpen bordázottak, tehát ilyen félterep vagy terepguminak mondanám ezeket inkább, tehát füvön, murván is el lehet velük csapatni ésszel. A járgány fékezésére pedig bovdenes üzemeltetésű tárcsafékeket kapunk, ezek teljesen jól tették a dolgukat a teszt során, viszont a beüzemelést követően mindenképpen ajánlott utánállítani őket. Nekem az első fék egy kicsit súrolt, ahogy haladtam vele, úgyhogy azt utánállítottam, igazából ugyanaz a működése, mint egy bovdenes országúti féknek, vagy egy montis féknek, pofon egyszerű szerkezet, teszi a dolgát. A roller hajtásáról egy 800 wattos motor gondoskodik a hátsó kerékben, ehhez jön még egy 15,6 amperórás aksi, ami a taposólemez alatt található, ezzel a roller így 28,2 kilót nyom,
és a maximális végsebessége az 45 km/h, ami már úgy gondolom, hogy nem egy játék kategória, és ez a hazai szabályozások szerint is már egy olyan kategória, amire biztosítást kell kötni. Én is kötöttem rá biztosítást, ez egy 5000 és 10.000 forintos összeg egy évre, és mindenképpen javaslom, hogy ezt kössétek meg, valamint használjatok bukót, mert ez kell, tehát ezzel azért, nem figyel az ember, elég hamar fejre lehet állni. A roller árával kapcsolatosan a leírásban található linken keresztül tudtok informálódni, illetve lesz ott egy kuponkód is, amit tudtok használni, ha meg szeretnétek vásárolni a rollert. Van több verziója is, létezik 2 motoros verziója, illetve létezik ennek erősebb verziója is, kinek melyik a szimpatikusabb. A roller irányításához egy 68 cm széles Monty kormányt kapunk, amin egy ilyen ergon koppintás markolat van, ami meglepően kényelmes és stabil. Ez egy bilincses markolat, tehát nem fog elforogni a kormányon. Emellett találjuk a kezelőszerveket, bal oldalt találjuk a hátsó féket, illetve az indexet, valamint a dudát. Jobb oldalt pedig találjuk a gázkart, illetve a bekapcsoló gombot és a funkcióválasztó gombokat, amivel egyéb dolgokat is tudunk operálni, középen pedig a nagyméretű kijelzőt találjuk. Apropó index. Nem tudom, hogy közületek látott-e már valaki indexelő rollerest, én elég ritkán találkozok ilyennel, de lehet, hogy indexelnek, csak mondjuk nem látszik, mert ennél a rollernél is itt látjátok lent, itt van legalul, és eléggé bent helyezkedik el, tehát ez hátulról nem igazán látszik, tehát nem egy látványos dolog, ezt valahogy feljebb kéne tenni, valahogy a kormány végekre kitenni, vagy valami ilyesmire gondolok. Világítás kapcsán még kapott egy féklámpát, illetve egy hátsó helyzetjelző lámpát, ami tök jól teszi a dolgát, illetve egy zseniálisan egyszerű drótból hajlított konzolra rakott 4 LED-es első lámpát, ami meglepő módon tök jól bevilágítja az utat. Egyébként egy nagyon egyszerű, olcsónak tűnő műanyagházba van ez beépítve, és ennek a hátuljába kapott helyet a duda is, úgyhogy ez annyira nem vízálló szerintem, de a funkcióját ellátja, és több más rollerrel ellentétben ennek állítható a magassága, illetve a dőlése, és így nem világítjuk a szembejövőt halálra, hogyha szembe megyünk vele mondjuk a bringa úton. Ez szerintem egy nagyon jó pluszpont, és erre érdemes lenne odafigyelni a rolleres kollégáknak, úgymond, hogy állítsák már be a lámpájukat, úgyhogy ne világítsák ki a szembejövők szemét. A roller üzembe helyezéséhez kapunk ilyen NFC tegeket, amit hogyha a kijelző tetejéhez érintünk, akkor be tudjuk kapcsolni a rollert, illetve kóddal is tudjuk védeni a rollerünket. Ez gyárilag mindenhol 4 darab nullára van beállítva, ezt írják is egyébként a fólián, a kijelző fólián, hogy ezt változtassátok meg. Ettől függetlenül mindenképpen azt javaslom, hogy egy lezárót azt mindenképpen használjatok hozzá. A kijelzője tök jó dizájnos, van rajta néhány ilyen parasztvakító funkció, például a sebességmérő az mondjuk 160-ig van körbe skálázva, amit kicsit azért overkillnek érzek, de valószínűleg ezt rakják mondjuk ilyen elektromos motorokba is, vagy stb. Úgyhogy lehet, hogy ez így ilyen univerzálisan használt display, de maga a kijelző tök jól áttekinthető, és látszik rajta minden adat, aminek kell. Sebességmódok tekintetében 3 fő módot kapunk, van az Eco mód, a Sport mód és a Race mód. Eco módban 20 km/h-ra van korlátozva, Sport módban 32-re, és a Race módban pedig tudja a 45 km/h-s maximumos sebességet. A jobboldali funkciógombokkal elérhetünk még egy úgynevezett titkos menüt, ami gyakorlatilag annyira titkos, hogy az összes létező weboldalukon mindenhol fenn van, hogy mi a menü struktúrája ennek, illetve a használati utasítás is jelzi, hogy van egy ilyen menü. Ott lehet minden egyéb paramétert beállítani, limitálni, hogy induljon el, hogy álljon meg. Én mindenképpen azt javaslom, hogy aki első rollernek vesz egy ilyet, az egyenlőre ne piszkálja ezt, majd ha később egy kicsi rutint szerez, utána lehet ebben tweakelni egy kicsit. Nos, és az első használati tapasztalataim, gyakorlatilag mint roller szűzként kezdtem én ezzel rollerezni, ezért Eco módban kezdtem el próbálgatni, kipróbáltam betonon, füvön, murván, mindenhol,
és rá kellett jönnöm, hogy igazából ennek a használhatósága leginkább sportmódban, tehát ez a 0-tól 32 km/óráig terjedő módban értelmes, illetve élhető. Ki lehet próbálni a Ratchet módot is, de én azt őszinte leszek, nem feltétlenül javaslom, szerintem az túl sok. Nyilván vannak rutinos emberek, akik ezt ki tudják használni, nekem ez nem való. Emelkedőt is egész jól mászik. Na ez pedig itt egy 6%-os emelkedő. Nézzük meg, hogy hogyan teljesít sportmódban, nulláról indítva. Itt már egy pici emelkedő van a dologba, úgyhogy 3, 2, 1, start. Fullon húzom a gázt, 20-as tempó, 19-20 környékén, de azt stabilan tartja egyébként. Tehát egy 20-21-jel feljött ezen az emelkedőn. Egyébként sportmódban ugye 32-t tud, 32-34-et. Ha lendületből megyünk neki egy ilyen emelkedőnek, mint minden más járművel, akkor is egy jobb eredményt fogunk ezzel elérni. Az aksi kapacitás tekintetében egy nagyon ambiciózus 70 km-t jelöl meg a gyártó. Nos, ez oda van írva, hogy ez egy 65 kilós személynek 15 km/órával folyamatosan haladva. Na, én nem így használtam ezt a rollert, tehát mint mondtam, én emelkedőn is kínoztam, és főleg sportmódban használtam, és így mindenféle elindulás, megállás, minden egyéb buzerával én 43 km-t tudtam megtenni egy töltéssel, de azt szerintem mindenkinek világos, hogy az aksi kapacitás az rengeteg paramétertől függ. Na és akkor összességében mire jó és mire nem jó ez a roller? Én csomagokért szaladgáltam vele, az autót elvittem szervizbe, onnan hazajöttem a rollerrel, majd megint rollerrel mentem el a szervizbe az autómért, illetve az osztálytalálkozómra is ezzel a rollerrel mentem el. Tehát ilyen rövidebb utakra tökéletes megoldás ez a roller. Amire nem alkalmas, az tömegközlekedéssel való kombinálására ennek a rollernek. Tehát ez súlyából adódóan, illetve méretéből adódóan már egy nagyon kényelmetlenül cipelhető, vihető közlekedési eszköz. Tehát ez nem az a típus, amit összehajtasz, és akkor felviszed magaddal a buszra, metróra, villamosra, vonatra, akármire. Ha valahol ott tudod hagyni, mondjuk iroda mellett, vagy akármi le tudod zárni, és ott mered hagyni, akkor úgy jó lehet, de egyébként tömegközlekedéssel kombinálva nem feltétlenül ajánlom. A prekoncepcióm a magas súlypont, kiskerék, instabil kombóról, nos, némileg alátámasztást nyert, rendkívül más kezelni, mint egy biciklit, teljesen más a mozgása, teljesen más, hogy kell vele menni, de ennek hála Istennek azért már elég nagy a kereke, tehát az ilyen kisebb kátyúk nem fogják meg, illetve nem rángatják annyira, de azért a kátyúkat jobban megérzed vele, mint egy biciklivel, és mindenféleképpen oda kell figyelni a haladásánál, nincs ilyen telefonnyomkodás közben, meg elengedem félkézzel a kormányt, meg ilyesmi. És amit nagybetűvel aláhúzva ki szeretnék emelni, hogy ez egy egyszemélyes jármű. Tehát erre léci ne álljunk rá ketten, és ne vigyük egymást, mert tényleg instabilá válhat, és nagyon nagyot lehet vele zakózni. Haladás közben egyébként nem recseg, nem ropog, nem nyiszog, egy masszív, stabil szerkezet, úgyhogy ebből a szempontból megbízhatónak vélem. Ami így hiányzik, vagy még ilyen fejlesztési pontnak érezném, az az, hogy mondjuk lehetne egy USB kimenet valahol a kormányon, kormányoszlopon, amiről mondjuk egy telefont lehetne tölteni menet közben. Az indexen mindenféleképpen alakítanék valamit, tehát ezt egy kicsit kijjebb és kifelé fordítanám, hogy hátulról is jobban látszódjon. Ezen már gondolkoztam, hogy csinálok 3D nyomtatóval egy konzolt és kijjebb rakom, úgyhogy ezt lehet, hogy meg is fogom majd oldani. Valamint, amit még mindenképpen javaslok, hogy vegyetek rá egy tükröt, mert ez a hátrafelé nézegetés ez nem annyira élhető. Lehet, hogy nem néz ki a legjobban egy tükör rajta, de rendkívül hasznos, és ezt nyilván városban fogjátok használni. Összességében ez az Awesome L1, ez egy jól összerakott, masszív, erős szerkezet, és a
súlya, illetve a 45 km/h maximális sebessége miatt nem gyerekjáték, tehát mindenféleképpen valamennyi rutint igényel, úgyhogy óvatosan tényleg, aki első rollernek ilyet választ, az óvatosan eco módban használja. Még egyszer kiemelném, hogy én javaslom a bukósisak használatát ehhez a közlekedési eszközhöz is. Én örültem, hogy egy kicsit belepillanthattam, illetve kipróbálhattam a mikromobilitásnak ezt a fajtáját is. Nem biztos, hogy ez lesz az én egyik kedvencem, de mindenképpen ki szerettem volna próbálni, és egy érdekes tapasztalás volt. Nem tudom, hogy nektek a rollerezéssel, illetve ezzel a rollerrel kapcsolatosan mi a véleményetek. Remélem, hogy érdekesnek vagy hasznosnak találtátok ezt a videót, és hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!